a pénz, ilyen olcsó kímélt borokat, minden, de beindult, tehát elég sok hely lett akkor hirtelen fú, hát nem biztos, hogy emlékszem ezekre, de pont így a rendszerváltás környékén film is volt valamelyikről, a Bolsevita, például volt, itt a környéken volt ez a hely, a Tilos Azá, akkor megnyílt az Ego Center, ott a most tudom, milyen Lőrincpap téren, mik voltak még, a Zanzibár nevű hely, az non-stop nyitva volt, tudom én, milyen blues kocsma, tehát ott volt egy ilyen új, azt ilyen Bermuda háromszögnek nevezték, ahol így el lehetett tűnni így, akár reggelig így az éjszakában. A Tilos Azár volt a rendszerváltás kocsmája, szóval az volt a hely. Tehát, hogyha azt mondjuk, hogy mit tudom én, a nyugati írói az mondjuk a japán kávéház, akkor nem tudom én, ez a rendszerváltó liberális fiatalok, az biztos, hogy és akkor az még nem számít a citokszónak szemben a mával. Tehát, hogy akkor az akkor a Tilos Azár volt a hely. Ami egyébként egy borzasztó, egy ilyen olajos, zsírszagú Bakony nevű étterem volt korábban, és akkor egyszer a Vova, a német Vladimir, meg hát páran így meglátták benne a lehetőséget. Úgy zajlott, hogy moziba mentünk, beültünk a Bakony étterembe egy páran, és nem volt senki rajtunk kívül, és kérdeztük a néniket, akik ott ügyörögtek és pincérkedtek, hogy mi van, hogy miért ilyen halott a hely, és mondták, hogy hát valami KFT-t akarnak csinálni már, számolják fel a helyet, és én másnap bementem a Keletesi Vendéglátó központjába, kérdeztem, hogy mi ez a forma, meg bárki benevezhet-e, vagy valami végzettség kell hozzá, vendéglátó végzettség. Nem kellett, utcú négyen összedobtuk a kis pénzt, és 3 nappal később nekiálltunk falat bontani, festeni a zsírtól tacsogó műtárgyakat, hogy kiszórni. És így jött az egész baráti társaság, mindig jöttek képzőművészek, ők elkezdték megfesteni a székeket, nagy vitáink voltak Palotai Zsoltival, hogy most lehet-e rózsaszín a fal, és én győztem, hogy rózsaszín lett a fal, Zsolti elrohant, nem lehet rózsaszín a fal, az szörnyű. És ilyen iszonyú eklektikusan megálmodtunk mindenféle építési engedélynek, hogy ide egy galéria kell, ide egy dobogó, itt majd, hogyha jönnek énekesek, meg zenekarok, akkor föl fognak lépni. Volt alatt egy pince, hogy majd azt is valamikor rendbe hozzuk, és akkor ott lesznek a koncertek. Szóval így rakódtak egymással az ötletek, és november közepe táján kezdődött el, mondom, ez az egész, de egyik napról a másikra ez az egész dolog, és december 31-et, vagy 89. december 31-én szilveszter éjszakájával nyitottunk meg. Szilveszterkor senki, a Palotai Zsolti játszott, ő kavarta a lemezeket, kiszolgált is közben. Rengeteg olyan zenét, műfajt, amit addig az ember soha nem hallott, azt ott hallotta először a Tilosba. És hát nagyon sokan jártak ezért oda. Nem csak azért, mert hogy ott ismerősök voltak és lehetett vedelni, hanem tényleg egyszerűen ott olyat hallott minden este az ember, ami tiszta új hangzás volt. Én azt láttam, hogy mindenki hallgatott mindenfélét. Tehát alapvetően azért elsősorban a punk és a nyugati új hullámos zenéket hallgatta mindenki, de természetesen a magyar új hullámos zenekarok, ha szabad ezeket így nevezni, szerepeltek az ember kazettagyűjteményének a gerincében, tehát URH, Európa Kiadó, Kontrollcsoport, Kettes műsor, Vágtázó halott kémek, Bizottság, és még folytathatnám a sort, aztán természetesen a Neurotik is ebben komoly szerepet játszott. Ezeket mindenféleképpen hallgattak, de nagyon nagy kultusza volt az úgynevezett industrial musicnak is, tehát sokan hallgattak, többek között én magam is nagyon szerettem a Test Department nevű zenekart Angliából, illetve az Einstürzen der Neubautent Berlinből. Tehát itt a 80-as évekre jellemző rendkívül összetett műfaji szempontból egy nagyon komoly gazdagságot felhozó zenei kínálat volt. A Tilos Azárban elég komoly szerepet játszott, nem csak zenét hallgat, hanem táncolni is lejártak már az emberek. Igaz, hogy a Tilos Azárnak azért a legjelentősebb korszaka az a 89-es korszak utánra datálódik. Még az Újlak csoporton belül is csak páran voltunk, akik így ebben nagyon meg voltunk indulva, és egyáltalán nem mondható azt, hogy általánosan jellemző volt mondjuk az akkori progresszív magyar kortárs képzőművészet résztvevőire, hogy ennyire rajta tartották a figyelmünket az akkori progresszív zenén.
de mi nagyon meg voltunk vadulva. Hát egyrészt ugyanazt az üzenetet éreztük a zenékben, mint amit mi akarunk kifejezni. Ez volt az egyik. És aztán az évtizedváltáskor pedig már egyértelműen az a szemlélet, hogy tehát ahogy elkezdtek dolgozni a DJ-k, ezzel a copy-paste szemlélettel, hogy bármit kiveszek, beteszem, meghúzom, megnyújtom, ez rettentően hatott rám. Egész egyszerűen ez a fajta szemlélet tetszett, egyrészt a szabadsága, hogy nem tisztel senkinek, semminek a szellemi tulajdonát, hanem azt használja. Jó, mondjuk lehet, hogy csak egy részletét. És hát az úgynevezett samplingezéssel végül is a 80-as évektől már a hip-hopnak az alapja volt, és aztán utána pedig a különféle elektronikus irányzatok pedig hát egyszerűen erről szóltak. Szekvenciákról, innen-onnan kivett hangmintákról. De ugyanezt a gondolkodásmódot használtuk a munkáinkban többen is, de tendenciának nem mondanám, sem Magyarországon, sem máshol. Hát azért itt ment nagyon ez a késő post-punk kultúra. Tehát annyira lágy volt már a rendszer ilyen szempontból, hogy Budapest utcáin ugyanannyi elvadult punkot és mindenféle ilyen különféle irányzatoknak a ruháiba öltözött embert lehetett látni, mint mondjuk Nyugat-Berlinbe. Tulajdonképpen a rendszerváltás az nagyon hirtelen és felkészületlenül érte az embereket, de a rendszerváltás megelőző fél évtizedben ez az alternativitás az azt jelentette, hogy lehetőség nyílt arra, hogy a létező intézményrendszerrel párhuzamosan, attól függetlenül más helyszíneken, más módokon szülessenek meg kulturális produkciók. Akár zenei produkciókra gondolok, akár filmes, videós produkciók, akár kiállítási produkciók, és a többi, és a többi. Tehát igazából egyrészt lehetőség volt erre, ez nagyon fontos kultúrpolitikai szempontból egy új korszak, ugye a tírás-tiltés támogatásnak az ideje lejárt, és igazából azt a fajta cenzúrát, amelyet mondjuk a 70-es években éltek át a kultúra csinálói, ebben az időszakban már nem nagyon éreztük. Hihetetlen lehetőség nyílt arra, hogy az ember megnyilvánuljon és csináljon dolgokat. Egy konkrét konfliktusra emlékszem, hogy azért folyt a harc ezekért a földszinti helyiségekért, ami azért egy ilyen értékes terület volt, és akkor arra emlékszem, hogy ez ilyen 80-as évek végén volt, 89-ben ekkor alakult a Fidesz, így formálódott, és hát ők is kerestek olyan helyeket, ahol összegyűlhetnek, és volt egy évfolyamtársam, aki az alapító tagok között volt, és vele emlékszem egy ilyen személyes konfliktusra, hogy ment egy kicsit így a húzavona ezen, hogy nekik is jól jött volna ez, hogyha ott tudnak találkozni, de mi meg egy fontosabbnak tartottuk azt, hogy ez inkább egy ilyen építészeti, képzőzeti, ilyen kulturális jellegű eseményekre használjuk föl ezeket a tereket. Szóval, hogy az egy másik Fidesz volt, mint ez a mostani. Tehát az ugye az akkori egyik ilyen ideológus volt az én Bozóki András barátom, aki akkor úgy határozta meg, hogy radikális, liberális és alternatív. És ez ilyen tökre igaz volt, aztán persze röhögcséltünk, hogy hát ugye radikális az azt jelenti, hogy az Orbánnak az akkori ilyen temperamentuma, a liberális az mondjuk a Fodornak a nem tudom én ilyen nyugodtsága, meg nyitottsága, és az alternatív az meg a dalsfilbe valója. Itt és mások. Tiszta nappal. Fiatal demokrácia. Új Magyarország. Azért azt mindenki érezte, hogy ez egy ilyen felpuhulóban lévő rendszer. Tehát aki akkor volt 20 éves a 80-as években, az azt érezte, hogy hát persze, de ez egy ilyen gerontokrácia. Szóval érezhető volt az, hogy szóval úgy ezért volt jó cím egyébként a szerep, hogy van egy ilyen bugyogás a kuktában. Szóval ott azért úgy majd nem sokára jön a sípoló hang.
Rain, rain, go away. Come again another day. Rain, rain, go away. Come on mother's washing day.